Sziasztok! Ma két robotgépemet, konyhai gépemet szeretném bemutatni nektek, a KitchenAid dagasztógépemet és a Kenwood dagasztógépemet. Ezt a videót az ihlette, hogy többen is rám írtatok, hogy melyik az a készülék, amelyikre esne a választásom, ha most kéne vásárolnom. Úgyhogy arra gondoltam, hogy ugyanazokkal a receptekkel letesztelem mind a kettőt, emellett beszélnék mindegyiknek a funkciójáról, az árértékéről és a személyes tapasztalataimat is megosztanám veletek, úgyhogy ha van kedvetek, tartsatok velem. Arra gondoltam, mindegyik robotgéppel elkészítek 3 receptet, azokat, amiket gyakran elő szoktam venni, amire napi szinten, hát ha nem is napi, de heti szinten használom ezeket a gépeket, hát ha így egy kicsit reálisabb összehasonlítást láttok tőlem, mint hogyha csak elmondanám a tapasztalataimat. Kezdeném a KitchenAid-del. Én ezt a modellt körülbelül 3-4 éve vettem használtan, és kevesebb, mint a jelenlegi árának a feléért vettem meg. A modellszámot beteszem nektek a képernyőre, egy ilyen heavy duty, magas teherbírású modelltípus. Azért vettem ezt, mert ez volt elérhető itt a környékünkön használtan, úgyhogy erre esett a választásom. Nagyon sokfélét nézegettem, ezeket a billenős motorházú típusúakat is, de mivel ez volt itt a környékünkön eladó, és nagyon jó árban, ezért ezt vettem meg, és azt kell mondanom, hogy nagyon megszerettem. Ahogy hazahoztam ezt a gépet, persze, hogy a férjem azzal kezdte, hogy kibontotta az egészet, és megnézte, hogy mennyi idős a motra, megnézte a szériaszámot, mikor volt gyártva, és megállapította, hogy 10 éves ez a modell, 10 éves ez a darab, mondjam így, ami nálam van, és nagyon-nagyon keveset volt használva, aminek nagyon örültem. 2 tartozékkal jött, így adta el az illető egy ilyen dagasztó spirállal és egy habverő tartozékkal, ami hiányzott belőle, ez a krémkeverő lapát, ezt külön vettem hozzá. Ez a típusú KitchenAid az ilyen emelőtálas változat, a professzionális darabok, a heavy duty darabok, azok ilyen emelőkarúak. Azt jelenti, hogy a tálat oldalt 2 szegecsbe belehelyezem, és hátul is egy elemhez hozzákapcsolódik a tál, majd ezt egy karral felemeljük, és így a tál felhúzódik a lapátokhoz. Ez jellemző az ilyen típusúakra, de nagyobb üsttel is elérhetőek ezek a modellek. Nekem pont csak épp ilyen adódott a környékünkön, úgyhogy én ezt vettem meg. Ennek a tája 4,8 literes, és nagyobbnak tűnik egy kicsivel, mint a Kenwoodomé, habár annak az üstje, annak a kapacitása 4,6, szóval annyival nem több, de dagasztottam már benne 1,5 kiló lisztet is, de akkor már nehezebben vitte, már kezdett így a karjára is felkúszni a tészta, úgyhogy szerintem egy ilyen kilónyi lisztből lehet ajánlott dolgozni maximum. Az ilyen emelőkaros modellnél, hát nem tudom, hogy hátrány vagy nem hátrány, a Kenwoodnál is ugyanilyen nehézségbe ütköztem, hogy nem mindig könnyű hozzáadagolni a hozzávalókat, hogyha menet közben dolgozik a gép, hogyha úgy áll meg, vagy úgy forog a lapátja, ami éppen dolgozik az üstben, akkor nehezebben adom hozzá a lisztet. Legtöbbször ilyenkor leállítom a gépet, leengedem a kart és hozzáöntöm a lisztet, vagy legyen bármiféle hozzávaló. Hogyha tejről van szó, vagy borsról, sóról, fűszerekről, akkor mondjuk azt akkor nem állítom le, hanem csak úgy hozzáadom menet közben. De azért tipikusan, ha nagyobb adagot adok hozzá, akkor le kell állítanom. A Kenwoodnál is ugyanígy legtöbbször le kell állítanom, de talán ott nem olyan gyakran, mint ennél az emelőkarosnál. Ezt a receptet beteszem nektek, mint mindig a leírásba, gyakran kérdezitek, hogy hol van a leírás. A videó címe alatt van egy olyan ikon, hogy tovább, és hogyha azt megnyomjátok, lenyílik a leírás, és ott lesz a recept megadva.
Ugyanezt a receptet próbáltam elkészíteni otthon még, amikor Erdélyben voltunk húsvétkor, elkészítettem a Kenwoodommal is. Nekem ez a típus van, Kitchen Chef Titanium KM010, és 4,6 literes az üstje. Én ezt ezelőtt 12 éve vettem. Ezekkel a tartozékokkal jött egy késes robottal, amit a tetejére kell tenni, és egy ilyen blenderrel is. Ezeket a tartozékokat még nem használtam, itt próbáltam a videó kedvéért kitalálni, hogy is működik ez. Nekem itt Angliában van egy Magimix késes robotom, és annak nagyobb az üstje. Úgy gondolom, hogy ezt sokkal jobban kihasználom így külön a Magimixet, ami van nekem, mint egy ilyen késes robotot a Kenwood tetején, de annak idején 12 éve, amikor ezt a modellt megvettem, azt gondoltam, hogy ez lesz a minden, ez nagyon nagy segítség lesz, de rájöttem, hogy a mi háztartásunkban ez a méret, ez a kapacitás kevés lenne, és a Magimixemhez van egy kisebb tál is, ha ne talán kevesebb dolgot szeretnék aprítani, akkor fel tudom azt használni, de így ez egy kicsit ilyen gyengébbnek is tűnt, plastiknak. A kése szerintem negyed annyi méretben, mint a Magimixemnek, szóval a késes robot része szerintem nem hasonlítható egy komoly késes robothoz, de most nem is akarom azokat hasonlítgatni, csak a dagasztó gép részét, szóval én annak idején ezek a tartozékok miatt is vettem meg, és most nem feltétlenül venném meg csak a tartozékok miatt. De maga a dagasztógép ezekkel a tartozékokkal jött, benne volt az árban, és akkor én ennek nagyon-nagyon örültem. Emellett még ezerféle más tartozékot is lehet venni, tészta nyújtót, tészta vágót, húsdarálót, zöldségaprítót, gyümölcscentrifugát, kicsi keksz kinyomót is, szóval a határa csillagos ég. Az én modellem ezekkel a lapátokkal jött, a krémkeverő lapáttal, a dagasztó spirállal és a habverő tartozékkal. Mindegyik rozsdamentes acél. Láttam másoknál már olyat, hogy ez a váz, ez a telep, ahol a gombjai vannak, megrozsdásodott, felpattogzott valakinél. Én nem tudom, lehet a KitchenAidnél is lehetnek hasonló problémák. Én ezt viszonylag keveset használom, egy évben 2-szer megyünk haza, látogatunk haza, és olyan 2 hét alatt egy néhányszor szoktam használni. Ez alapból másképp csatlakozik a vázhoz, alól van egy ilyen menet, amibe bele kell csavarni a tálat, és aztán rábillenteni a vázat az edényre. Ha a 2 gép watt számát figyeljük meg, és összehasonlítjuk, egyből megállapíthatjuk, hogy a Kenwoodnak sokkal nagyobb a watt száma, 1400 wattos, viszont abban különbözik a KitchenAid-től, hogy ez C meghajtású, a KitchenAid az direkt motoros meghajtású. Itt a Kenwood nagy teljesítményt tud produkálni a watt száma miatt is, viszont hátránya a szí meghajtásnak az, hogy idővel a motrot jobban kíméli, de idővel a szí az el tud kopni, és szí cserére lehet szükség. Míg a KitchenAidnél direktben a motor hajtja meg a készüléket, és a watt száma annak 350 tipikusan, 350 wattos, 375 wattos, így ez jóval kevesebb, de nagyon erős a teljesítménye, amiatt, hogy direkt meghajtású.
következő, ami rendszeresen előfordul nálunk, az a habverés, pavlóvát készítek, a gyerekeknek a kedvence. Hát egy ilyen 5 tojásból alig szokott maradni másik napra, ha elkészítem ezt egy vasárnapi desszertnek. Amit elnéztem ennél a készítésnél az, hogy belebillentettem a cukrot, az összeset. Egy tojásfehérjéhez 50 g cukrot használok körülbelül, és lassan szoktam adagolni a cukrot evőkanalanként, ahogy a készülék veri fel a habot, de most nem figyeltem oda, és azt hittem piskótát verek, és beleborítottam az egész cukrot. Csak figyeltem, hogy mi lesz ebből, és oda nézzetek. Ennek ellenére nagyon kemény habot vert a KitchenAid. Szerintem ezután sem fogok mellette állni, és lassan adagolgatni a cukrot, hogyha így is lehet, akkor egy kis időt spórolok meg. Szóval nem tudom, máskor is így fogom készíteni, és lássam, kíváncsi vagyok, hogy máskor is így fog-e sikerülni, vagy ez csak most így egyszer így sikerült. A sütőt is elfelejtettem bekapcsolni, úgyhogy most tényleg nem odaállt az agyam, de a pavlóval eléggé megbocsájtó ilyen szempontból. 1 órát sül a sütőben. A tejszínt verem most, én ezt tipikusan botmixerrel szoktam verni, a legeslegjobb, amire a konyhán használom, az a tejszín felverése. Nemrég tapasztaltam ki, hogy mennyire gyorsan fel tudja verni a botmixer az igazi 30-nál több százalékos állati eredetű tejszínt, de itt most kipróbáltam az üstben is, vagyis elfelejkeztem róla, hogy én nem ezzel szoktam, mindegy, felverte szépen, itt arra vigyáztam, hogy ne verjem túl. 1 perc sem kellett, és szerintem megvolt. Idő szempontjából nem mondanám, hogy eltér egyik gép a másiktól, ugyanolyan hamar, körülbelül ugyanannyi idő alatt dagasztotta meg a Kenwood is a tésztát, a KitchenAid is a tésztát, ugyanolyan gyorsan verte fel a habot a KitchenAid is, mint a Kenwood is, ebből a szempontból szerintem ugyanott van a 2 készülék. A hab minőségét illetően, vagy a tészta minőségét illetően, vagy nem sokára krumplipirét fogok pürésíteni vele, egyiknél sem vettem észre jobb teljesítményt a másiknál. Szerintem ebben is nagyon hasonló mind a 2. Nagyon szép habot vert az egyik is, nagyon szép habot vert a másik is. Én ebben nem vettem észre különösebb eltérést. És akkor így kéne hivatalosan adagolni a tojás fehérjéhez a cukrot, egy jó habcsókhoz, pavlóvához, de hát akkor ezek szerint másképp is lehet.
több út vezet Rómába, hogyha lehet egyszerűbben, akkor én azokat a megoldásokat díjazom. A hangosságokat illetően megpróbálom nektek megmutatni mindegyiket, így szólt a Kenwood maximumon. Nekem egy icipicit hangosabbnak tűnik, mint a KitchenAid-em. Maximumon a KitchenAid is hangos tud lenni, de talán a Kenwood azért mégiscsak hangosabb. Hogy melyik mozog-e használat közben, én úgy vettem észre, hogy a Kenwood például krumplipirénél, ha felhúztam maximumra, akkor egy kicsit jobban lötyögött a pulton, a lapon, mint a KitchenAid, de a KitchenAid is tud ugrálni, hogyha felhúznám maximumra, biztosan egy keményebb tésztánál már a KitchenAid-et is láttam mozogni, viszont tésztáknál nem igen szoktuk felhúzni maximumra, 10-esre, vagy nem is tudom hány 10 fokozatja van az enyémnek, a KitchenAidnek. Általában 1-esen, 2-esen szoktunk dolgozni vele. A Kenwoodnál előnyös az, hogy igaz, kevesebbet használtam, mint a KitchenAid-emet, hogy nem melegszik, lehet amiatt is, hogy nem direkt meghajtású. A KitchenAidnél már többször észrevettem, hogy melegszik a motorház, és ilyenkor szoktam rátenni egy jégakút, főleg, hogyha két recepthez is használom egymás után, és mondjuk 10-15 percet dolgoztattam egy zsemlekelesztéshez, olyankor észrevettem, hogy forrósodik. Úgy tudom, hogy maga a KitchenAid oldala is úgy ajánlja, hogy például kenyérdagasztásnál maximum 10-15 percet menjen egy húzamban a 2-es fokozaton. Azt hiszem, nem vagyok ebben teljesen biztos, de az biztos, hogy ajánlanak egy szünetet menet közben, hogy legyen lehetősége a motornak lehűlni. És akkor jöhetett a krumpli püre teszt, ez nálunk szinte minden héten van, és mielőtt a KitchenAid-em lett volna, azelőtt a kézi habverőmmel törtem meg a krumplit, mármint nem a kézi krumplitörővel, hanem a kézi habverővel, és nagyon finom krémes krumplit kaptunk úgy, de a KitchenAid is nagyon jól teljesít ebben, és szerintem a Kenwood is ugyanolyan jó, nem gumis, hanem habos, lágy krumplipirét kapunk. A KitchenAidhez is vannak különböző tartozékok, zöldségreszelő, tésztanyújtó, tésztavágó, húsdaráló és jégkrém akku is van, úgy tudom, ezeket külön meg lehet venni, ugyanúgy, mint a Kenwoodnál is. Ami nagyon nagy különbség a kettő között szerintem az az árérték. Keresgéltem, hogy mennyi most Magyarországon egy KitchenAid, és olyan 380 000 – 400 000 forint között mozog, az a típusú, amelyik nekem van, és egy Kenwood az olyan 280 000 forint körül már elérhető. Úgy tudom, hogy ebben nincs benne a késes robot és a blender, ami nekem is benne van, hogyha jól láttam, és azért ez elég nagy különbség összegben. Abból a szempontból viszont nem tudom összehasonlítani őket, hogy melyik strapabíróbb hosszú távon, mert a Kenwoodomat azért jóval kevesebbszer használom. Igaz, hogy már 12 éves, de még mindig újszerű állapotban van, amiatt, mert nagyon keveset használtam. A KitchenAid-em 13 éves, 3 éve használom, és még mindig olyan állapotban van, mint mikor megvettük, sőt lehet jobb, mert a férjem azóta még inkább vigyáz rá. Láthattátok, hogy egy picit itt mozgott a pulton talán a Kenwood, de ugyanolyan jól elpürésítette a krumplipirét. Summa summarum, szerintem mind a két készülék nagyon hasznos tud lenni egy háziasszony konyhájában. Az én dolgomat mindenképp nagyon megkönnyítik, nagyon szeretem benne azt, hogy
itt tudom hagyni, és el tudok sétálni, addig mosogatok, míg mondjuk veri a habot ez a gép, és nem kell a kézi habverővel vernem. Hogy melyikre esne a választásom? Ez elég személyes, esztétikai okokból én a KitchenAid-et választanám, és a billenős motorház a Kenwoodnál nem győzött meg annyira, nem mondanám annyira nagy előnynek, hogy emiatt még egyszer azt válasszam. És valahogy a tartozékok is, mint a késes robot, úgy tűnik, hogy nem lenne annyira praktikus, mint mondjuk külön egy késes robot. Nagyon sokat használom azt is, szóval 2 ilyen alapgép inkább külön, mint egyben, de hogyha a helyszűkében vagytok, akkor persze egy Kenwood ilyen tartozékokkal, mint a késes robot a tetején, nagyon jól megállja a helyét. Amit most is csinálnék, az az, hogy megnézném használtan, ha most kéne vásárolnom, mert kevesebb, mint féláron találtam szinte tiszta újonon ezt a gépet, és még egyszer ezt keresném, hogyha tehetném. Azoknak, akiknek van Kenwoodja vagy KitchenAidje, kérlek szépen írjátok meg a tapasztalataitokat, hogy tanuljunk egymás véleményéből. Én köszönöm, hogy velem voltatok, legyen nagyon szép napotok. Sziasztok!